Kedves diákok! Egy nagyon szép tavaszi ünnep alkalmából gyűltünk most össze, egy olyan ünnep alkalmából, amelyik Európát megmozgatta, amelyik európai hírű volt, és az 1956-os forradalomhoz hasonlóan népünk a szabadságáért küzdött. 1948-ban Európa egyetlen vértelen forradalma volt a miénk, a március 15-i forradalom. A magyarországi események sokkal fegyelmezettebbek voltak, mint a bécsiek vagy a prágaiak. A forradalom résztvevői nem hősök, szentek, hanem hozzánk hasonló emberek, akik napi gondokkal küzdöttek, de kötelességüknek tartották azt, hogy a hazájukért fölálljanak és szolgálatot nyújtsanak. Így kerültek igazán közel hozzánk, és így kerülnek ma is közel hozzánk, és így kerül hozzánk közel ez az ünnep is. Ez az ország építeni akart. Nemzetgyűlést választott, törvényeket alkotott, a jobbátság eltöröltetett, a társadalmi egyenlőség kimondatott. Amikor rákényszerítették, sikerrel harcolt a szabadságáért, a függetlenségéért. Jókai Mór 50 év távlatából máig érvényesen fogalmazott így. Míg magyar él, míg szabad ember él e honban, kegyelettel fognak visszaemlékezni ez évre, annak történelmére és történelem alkotó alakjaira. Hogy mit köszönhetünk a reformkornak és a szabadságharcnak? Ekkor született meg az önálló magyar állam létrehozásának gondolata, ekkor alakult az első felelős magyar kormány, ekkor kezdtük újra teremteni mi magyarok saját elképzelésünk szerint a világot. Akkor a polgárosodásnak ebben az első, igen fontos szakaszában öltött testet először a vágy, hogy egy nyugodt, gyarapodó polgári demokráciában éljünk. Széchenyi István írta, az ember annyit ér, amennyit használ. 1848 hősei kimondhatatlanul sokat használtak a hazának. És kérem, fogadjátok szeretettel tanulótársaitok kis műsorát. Csak törpenép felejthet ősnagyságot, csak elfajult korhős elődöket, a lelkes eljár ősei sírlakásához, s gyújt régi fénynél új szövet neked, s ha a jelennek halványos sugára, a régi fény ragyogjon fel honára. Lapozzunk bele a történelem nagykönyvébe. 1848 tavaszán forradalom söpört végig Európában. Az elnyomottak megelégedve sorsukat fegyvert fogtak szabadságuk kivívására. Párizs, Lisszabon, Palermo, Prága, Berlin, bécsi forradalmi lángba borult, és ez a láng Magyarországra is átcsapott. A magyar történelem legemlékezetesebb forradalmát azok az írók, költők, jogászok, egyetemisták szervezték, akiket márciusi ifjabb néven emlegetünk. Petőfi Sándor, Jókai Mór, Vasvári Pál, Irínyi József. És a többiek, akik nyíltan hirdették eszméket a Pillbox kávéházban. Egész Európa mozog. Egy gondolat rezgi át egész Európát, hogy a létező állapot tovább nem maradhat. Nincs többé idő a hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmék megértek, az élet szüksége követeli azokat. A nemzet nem elégszik meg többé egyezményekkel. Sok időn át aludtunk és sínlődtünk a nyomor, mellőztetés, nélkülözés és a szürkölködés folytó posványában. Áldozata valánk gyűlölt idegen önkénykormány rút önérdekének. Nem érünk rá várakozni, szaporán. Ha jókor van, holnap késő lesz tán. Ma bennünket most is megvettek, az Úristen kegyelmezen ti nektek. Testvéreim,
A pillanat, melyet élünk, komoly teendők szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldogul, haladnunk és boldogulnunk kell nekünk is. Egész Európa tengerfor, és a nép újjászületésének meg kell történnie. Jaj, a nemzet, mely még most is közönnyel tud tekinteni a nagyszerű világeseményekre? Petőfiék a kávéházban elhatározták, hogy sorra járják az egyetemi ifjúságot. Először az orvosokhoz mentek, innen a mérnökökhöz, ezektől a jogászokhoz vonultak. A számban és lelkesedésben egyaránt percenként növekedő sereg. Jókai felolvasta a proklamációt és a 12 pontot, s Petőfivel elszavalták a nemzeti dalt. Mindkettőt fantasztikus lelkesedéssel fogadták. Követeljük jogainkat, melyeket eddig tőlünk elvontak. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztérium Budapesten, évenkénti országgyűlés Pesten, törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg felállítassék. Közös teherviselések. Úrbéri viszonyok megszüntetését. Esküdtszékek képviselet alapján. Nemzeti bankot. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, a magyar katonáink ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió Erdély és Magyarország között. Ezen jogok követelje a nemzet, és bízon önerejében és az igaz ügy Istenében. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Barátaim, itt a szabadulás órája. Most menjünk a cenzorhoz, és vele írassuk alá a proklamációt és a nemzeti dalt. Cenzorhoz nem megyünk, nem ismerünk többé semmi cenzort. Elegyenesen a nyomdába. Landerer nyomdája volt a legközelebb, oda mentek. Petőfit, Jókait, Vasvárit, Vidácsot nevezték küldöttnek, hogy sajtót lefoglalják. Délfelé elkészültek a nyomtatványok, s ezerként osztották szét a nép között. Íme a szabad sajtó legelső szülöttje. Szabad sajtó. Ma született újra a magyar szabadság, mert ma esett le a sajtóról a bilincs. Uram, adj bátorságot, hogy kivívjuk szabadságunkat. Most oszoljunk szét, és délután 3 órakor a múzeumnál gyülekezzetek. Délután a szakadó eső dacára mintegy 10 000 ember gyűlt a múzeum mellé, ahol ismét elhangzott a 12 pont és a nemzeti dal. Le az esernyőkkel, uraim, mert aki a kalapját félti, az félti az életét is. Aki ruháját félti, az félti a bőrét is. Lehet, hogy egy óra múlva golyók hullanak ránk eső helyett, hát akkor elfutunk-e? Talpra magyar, hí a haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Se onnani bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongyélete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart, és mi mégis láncot hordtunk. Ide veled, régi kardunk, a magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A múzeum elől a nép a városházára ment, ahol megnyílt előttük a tanácsterem, és a polgármester aláírta 12 pontot. Eltörölték a cenzúrát, a nagymétolságú helytartó minden követelésükbe beleegyezett, és a nép megnyitotta Táncsis Mihály börtönét. Ez volt március 15-e. 5. Ferdinánd császár 11-én jóváhagyta a Magyarországgyűlés követeléseit.
Eltörölte a jobbátságot, elfogadta a sajtószabadságot, a cenzúra eltörlését, a vallási egyenjogúságot. A diadalmas tavaszt várakozással teli nyár követte. Felgyorsultak az események, megszervezték a nemzetőrséget, megtartották az első népképviseleti országgyűlést, ahol mindenki úgy érezte, érdemes magyarnak lenni. De a bécsi udvar nem tagadta meg magát, biztatására Jellasics horvát bánseregeivel elindult hazánk ellen. Szeptember végén Lamberg altábornagy érkezett Budára, akinek az volt a feladata, hogy Jellasicsal együtt szétkergesse a magyar országgyűlést. Véget vessen a magyar forradalomnak, érkezésének híre futótűzként terjedt el. Ezrek indultak a fogadására, és még a hajóhídon megölték. Te döntöttél így, szent nép, te, amikor Lamberget megölted, mostantól minden visszavonhatatlan. Kell a katona, kell a fegyver. Harangot, ólomedényt adjatok ágyúinkhoz. Katonát. A legtávolabbi faluból is hozzatok harangot Gábor Áronnak, ólmot és rezet. Ne késsetek, harangok, egy percet se késsetek. Megéssetek, harangok, siessetek, csaták!